Hol van? Megyek is, megyünk. Becsukta az ajtót. Hal, lefél. Nice. Előttem, halt, megöltem. Nice. Nem biztos előtt még egy. Be is álltam. Nem kell olvasni, megint nem lép vissza. Ő nem, agresszív. Elelőttük egymást! Meghalnád a gyerekről is. Gyertyeket lefejed. Megöltem mind a kettőt. Jó, egy sárgatáská van is. Ki ez a sárga táskás? Te Soti. Ott is. Halt, egy gyerek halt, Soti bent van. Ki márra van. Ő hílen, le. Ő éle lent, jövök le. Ti van? Lövök egy. Én lőttem egy. A gyerek! Hal, meg. Én nagy szél. Ott a gyerek szembe velünk, ott a gyerek. Volt szélén. Látod? Az anyám, most is faszát. Finish. Come on, fuck. Pont a végbe gólok éppen. Egyet lefejeltem, nem halt. Lefejeltem egy full gear-es.